Drága mennyei Atyám, Te a békesség Istene vagy. Kérlek, állj a háborútól szenvedők és a hitükért üldözött keresztény testvéreink mellé. Add, hogy az őket ért nyomorúság hozzád vigye őket közelebb. Kérlek azért is, hogy Te segíts nekünk a közösségeinkben, a családjainkban a Te békességedet hordoznunk akkor is, ha békétlenség van körülöttünk. Te bocsásd meg, amikor megfáradva, olykor megkeseredve terheink alatt, éppen mi magunk vagyunk a békétlenség okozói. De áldalak, Atyám, azért, mert elkészítetted a veled való megbékélés útját, és így mindent megtettél azért, hogy békében élhessünk önmagunkkal és embertársainkkal is. Köszönöm, hogy nekünk ajándékoztad a legdrágábbat, a Te egyetlenedet, az Úr Jézus Krisztust, aki bűnhődött azért, hogy nekünk békességünk lehessen. Az ő nevéért kérünk, hallgass meg imádságunkat. Ámen.